A világ közepén ezzel a címmel jelent meg a Lajos Mizsén élő Zelei Béla könyve. A 85 esztendős újságíró kötete különleges formában minikönyvként látott napvilágot. A Lajos Mizsén élő, idén 85. születésnapját ünneplő Zelei Béla kötetét ismerhették meg azok az ismerősök és barátok, akiket hosszú ideje szoros kapcsolat fűz az újságíróhoz. A kötetben egy mára lassan feledésbe merült műfaj, a tárcagyöngyszemeit olvashatjuk Zelei Béla tollából. Ezeket a 70-es években írta, amikor Dunaújvárosba szerkesztette az üstnek, a Dunai Vasműnek a lapját, az üstöt, és szerencsére ezek megmaradtak, megőrizte őket, és így tudtam ebből az időszakból válogatni. Hát ő sokkal hosszabb ideig volt újságíró sok felé, és sokat írt, de nem állt minden rendelkezésemre, tehát ez egy esetleges válogatás. A könyv egy ma már ritkán kiadott formában, minikönyvként látott napvilágot ifjabb Zelei Béla szerkesztésében. A 70-es években, meg a 80-asban is még, a nyomdákban voltak olyan szakemberek, akik presztízs kérdést csináltak abból, ez egy ilyen szakmai vetélkedés volt, hogy ki tud, ennél sokkal kisebb minikönyvek is vannak, hogy ki tud kicsike kis könyvecskét csinálni. Ennek akkor volt egy divatja, hogy úgy mondjam, avval együtt, hogy ez több mint 100 éves, talán 100-nál is több éve a nyomdászatban hagyomány, hogy minikönyveket csinálnak szerte a világon. Szóval a lényeg az, hogy amikor édesapám aktív újságíró volt, akkor ennek divatja volt, és ő a nyomdászokkal mindig is nagyon jóba volt, és mindig kapott tőlük, amelyre ő nyomdában megfordult, amit csináltak minikönyvet, abból kapott, úgyhogy ezeket ő nekem adta, én is megszerettem őket, és úgy gondoltam, hogy ma már a tárca, mint műfaj nem divat. És egy kicsit így tudom érdekessé tenni ezt a könyvet, hogy minikönyv formában jelentetem meg. Zelei Béla pályája Szegeden, a Megyei Lap, a Viharsarok szerkesztőségében kezdődött, majd később Hódmezővásárhelyen, Csongrádon és Dunaújvárosban is dolgozott. Az évek során elismert újságíróvá vált. Azonban Béla bácsi egyáltalán nem erre a pályára készült, szülei ugyanis papnak szánták. Én nem akartam újságíró lenni, de abban az időben nem mindig mindent tudtuk el, hogy mit akarunk, hanem oda küldtek. Aztán megszerettem. És mit szeretett leginkább az újságírásban? Milyen témákat választott? Kikkel szeretett leginkább? Paraszti témákat főképpen és riportokat szerettem. Minden műfajt kipróbáltam, ami az újságírásban létezik, és igyekeztem jól megcsinálni. Vezércikket úgy írtam meg, hogy tanítani lehetne, de nagyon-nagyon hozzáolvastam, hogy milyen az igazi jó vezércikk. Béla bácsitól sokat tanultak a kollégák. Arra a kérdésre, hogy mit szeretett volna átadni nekik, annyit mond, ő csupán saját magát adta. Pályatársai egy tisztességes, becsületes és önzetlen embert ismertek meg benne, akinél a humor és a furfang mindig kéznél van. Sok esetben ezzel oldotta meg a kényes szituációkat is. Ha mérges voltam valakinek, én nem mentem neki, mint tehén az anyjának, dehogy is, hanem valahogy furfangosan megoldottam. Például a Városi Pártbizottság titkára Vásárhelyen egy olyan igazi kis királyember volt, nagyon nem szerették. Egy alkalommal valami fölháborodtam, de azonnal tudtam, nincs igaza, de hagytam dumálni. Olyan hangosan ordítozott, amíg a telefon hagyta, hogy a kolléganők ültek körülöttem, hogy mi lesz most. De mikor abba hagyta, nem tudom mennyi időt eltelt, de több mint 10 perc, akkor azt kérdeztem tőle, hogy van-e 2 perc, hogy minek? Hát mondom, mert úgy akarok menni. Béla bácsi átment azzal az indokkal, hogy pertut igyanak. Ezután pedig a pártbizottság titkárának immár tegező formában elmondta, hogy ha még egyszer így beszél vele, ő bizony Vásárhelyre akkor sem teszi be többé a lábát, ha át kellene utaznia rajta. Inkább kikerüli Szentes felé. Ebből aztán egy sokat emlegetett anekdota született, a pártitkár pedig soha többé nem gorombáskodott vele. A barátok és pályatársak nagyon sok ilyen történetet őriznek, többek között a közös trabantozásokról, amikor az élet nagy dolgai is szóba kerültek. Nekem nagyon sok főnököm volt, főszerkesztő volt a munkám során, de a legjobbnak Bélát tartottam mindig,
mert egyrészt szakmailag tudott mutatni olyat, amiből az ember tanulhatott, másrészt pedig a végtelen embersége az valami hihetetlen. Még az Üst vasmű igazgatóságon lévő második emeleti faburkolatú szerkesztőségében 3 egymásban nyíló szobában, kívül a gépírónő, középen Hálder László szerkesztő, aki sajnos éppen ezen a nyáron hunyt el és távozott közülünk. És a belső szobában Zelei Béla dolgozott, és a két belső szoba között jártában, keltében letette oda nekem, mint egy balkézről, hogy mindegy, hol írsz újságot, csak legyél őszinte. Ez így sokkal nehezebb, de sokkal tovább fog tartani. Baget Iszkandert, az elismert fotóművészt hosszú évtizedek óta barátság fűzi Zelei Bélához. Dunaújvásban jártam, annak idején főiskolán, mint állami ösztöndíjas, és ott ismertem meg a Dunai Vasmű Üst nevezető üzemi labnak a főszerkesztője, és én akkor kezdtem fényképezni, és akkor ő mindig nézte a képeimet, és ezekről beszélgettük meg egyéb. A másik, a Zelei Béláról, számomra akkor is nagyon érdekes egyéniség, akkor az régi rendszerben. Én úgy tekintettem, mint egy lázadó ember, mert mindig más volt a véleménye, mint a többi, kirívóan nagyon-nagyon magyarázta nekem a magatartásában, a viselkedésében, és igazából hozzájárult, hogy megszeressem Magyarországot, és megszeressem a magyar népet. Zelei Béla kötetét nem csak a minikönyvek gyűjtőinek ajánljuk, hanem mindazoknak, akik őszinte szavakra és egy olyan újságíró történeteire vágynak, aki 85 évesen sem felejtette el, hogy mi mindenre képes a humor.